Most csizmát. Nem, öreg, nem, vess keresztet! Magamra vegyem a tyúkketrecet? Nem, öreg, nem, vess keresztet! Ja, vagy úgy, gazduram, jöjjen ide! Tyúkhús, lúthús, meleg cipó, együtt szakon, ide csúsz! Köszönjük a vettelmet! Mely boldog és szerencsés óra, melyben született a kis Jézuska, embereknek vásárolja, ez világra, Vagyon bátorságon, remélem, hogy kis Jézus meglátom. Gyerekhajtás, te is vélünk legyél, utitársunk, vélünk lesz a jó furujás, a régi folytárunk. Bár csak régen felébredtem volna, bátorhajtás, most feladtam talpra. Már üzenünk a fülembe angyalok mondása, hogy született kis Jézus karongyos istálóba.